már hatan haltak meg a rendkívüli időben Ausztriában, több embert keresnek, súlyos lavina veszély van. Magyarországra is megérkezett a havazás, sok helyen fehérbe borult a táj, délután is esni fog. 4%-kal nőtt az ipar novemberben, a kormány szerint Magyarország régiós szinten is jól teljesít. Jogerősen elítélték az egyik hazai csomagolóipari cég vezérigazgatóját, az Olaf jelzése után indult az eljárás. Ez a Híradó délben, az M1-en és a Dunán. Rapp Ferenc vagyok, köszöntöm nézőinket. Hatra emelkedett a rendkívüli időjárás halálos áldozatainak száma Ausztriában. Az osztrák hatóságok több eltűnt ember után is kutatnak a hegyekben. Az Alpok körzetében mindenhol magas szintű lavina veszély van érvényben. Sokakat vágott el a hó a külvilágtól. Vannak települések, ahonnan kimenekítették az ott élőket és a turistákat is. Ausztriában és Bajorországban újabb havazásra és hóviharokra számítanak. Nem bírta el a húsúlyát ennek a kertészetnek az üvegháza. Összeroppant a hatalmas hótömeg alatt. Tűzoltók és a környéken élők lelapátolták az éppen maradt üvegfelületekről a havat, hogy megakadályozzák a további rongálódást. Az a legfontosabb, hogy az üvegházak közötti részeket kitisztítsuk, hogy legyen a hónak hová lecsúszni a tetőről, mondja egy helyi férfi, aki traktóriával jött segíteni. Hatalmas mennyiségű havat hordott el az üvegházak környékéről. Salzburg tartományban több helyen a hóesést eső váltotta fel, ami azonnal ráfagyott az utakra, járdákra és a fákra. Ennek súlya alatt több fa is kidőlt. A tűzoltók az utakat veszélyeztető fákat elővigyázatosságból kivágták. Közben péntekig újabb, akár egy méternyi friss hóra lehet számítani az Alpok északi térségében. Az előrejelzések szerint hóviharok is kialakulhatnak. Az elképesztő vastagságú hótakaró miatt tovább nőhet a lavina veszély is. Jelenleg az ötös riasztási skálán 4-es jelzés van érvényben. Salzburg környékén zárva vannak az iskolák és az óvodák, fél ezer lakóházban nincs áram. Több út immár napok óta le van zárva. Pongaunál 37 embert vágott el a hó a külvilágtól. Grazban válságtanácskozást tartottak a steyrországi hatóságok, mert a tartomány több részén kritikussá vált a helyzet. Pörstádban és Hohentauerben rendkívüli állapotot vezettek be. Azért kellett ezt megtennünk, mert a mostani állapot veszélyessé vált, nem vagyunk urai a helyzetnek, mondta polgármester. 2000 ember, köztük turisták, nem tudnak útra kelni. Elővigyázatosságból, ezekből a házakból evakuálták az ott élőket, de kitelepítették a síelni vágyókat Plannerálmból is. A térségben több út bizonytalan ideig zárva marad. 4 évvel ezelőtt volt itt lavina. A város utolsó házától nem messze állt meg. Ott 3 méter vastagságú volt a hó, mondja a lavina szakértő. Rádmer településen 500 ember nem tud kijönni a házából. Telefonon tartják velük a kapcsolatot, egyelőre mindenki jól van. Kritikus a helyzet Tirolban is. A hatóságok mentőhelikoptereket kértek, hogyha kell, azokkal közelítsék majd meg az elzárt területeket. Arra figyelmeztetik az ott élőket, készüljönek fel, hogy néhány út napokig járhatatlan lesz. Az alsó-ausztriai síközpontból, Hochkartból is evakuálni kellett a turistákat. Ez elkerülhetetlen volt. Nem tudjuk szavatolni az élelmet és az orvosi ellátást sem a turistáknak, sem pedig az itt élőknek, fogalmazott a polgármester. Ausztriában eddig 6 halálos áldozata van a havazásnak. A mentő alakulatok, a lavina veszély és a rendkívül rossz időjárási körülmények ellenére több eltűnt ember után is kutatnak. Németországban, az Alpok bajorországi részén mindenütt nagy a lavina veszély. Egy járásban, Miesbachban szükségállapotot hirdettek. A térségben a vastag hótakaró miatt járhatatlanná váltak az utak, péntekig tanítási szünetet rendeltek el. Több helyen hótorlaszok is kialakultak. Szombat óta arrafelé 150 cm-nyi hó esett, és a hét második felében további havazásra és hóviharokra számítanak. Kapcsolunk Ausztriába, Obertauernben van Noll Katalin, szervusz, mi most ott a helyzet?
Szervusz, jó napot kívánok! Salzburgtól 90 kilométerre Obertauernben vagyunk. Itt a közúton 2 cm-es a hó vastagsága, de a közút mellett 2 méter magasságú a hófal. A település megközelítése egyébként nem volt egyszerű. A településtől 10 kilométerre a kétkerék meghajtású járműveket hólánccal kell felszerelni. A települést egyébként a lavina veszély miatt lezárták a közúti forgalom elől. Néhány órára megnyitották a forgalmat, csak azért, hogy az élelmiszerszállító járművek bejussanak a településre. Folyamatosan közlekednek az élelmiszerszállító járművek, és a hókotrókat is folyamatosan lehet látni. Ezen a településen egyébként 600 magyar dolgozik. No, Katalin, egyelőre köszönjük, de néhány perc múlva innen folytatjuk. Több magyar is az osztrák hegyekben rekedt, ugyanis azt mondják, hogy sehová nem mehetnek, az utak ugyanis le vannak zárva a lavina veszély miatt. A Híradónak nyilatkoztak kint dolgozó magyarok, azt mondták, hogy ekkora havat az elmúlt években nem láttak. Közben az egyik magyar társaság úgy tűnik elindulhat a hegyről. Megállás nélkül dolgoztak az autók kiszabadításán és az utak megtisztításán az ausztriai Prebichlen. Több társaság is napok óta itt ragadt a hófogságában, teljesen elzárva a külvilágtól. A hegyen ragadt egy magyar társaság is már péntek óta. Eltakarították az utakat, amennyire tudták. A főútra feljöttünk egymás után egyesével az autókkal. A hatóságok most megpróbálják kiszabadítani és lehozni őket a hegyről konvojban egyesével. Mai reggel a hatóságok szóltak, hogy fél óránkon elhagyni a szállást, ők eltakarították az utakat. Parkolóautókat kiásták, feljött mindenki a főútra, és tűzoltók, rendőrök és mentősök segítségével, konvojban megpróbálunk majd lemenni innen a hegyről. Hát bízunk a legjobbakban. Konkrétan be vagyunk zárva a hegy fogságába, a hó itt tart minket. A népszerű osztrák turista paradicsomnál Obertauernben már nem ennyire jó a helyzet. Több méteres hóréteg borítja az autókat, a környéket egyáltalán nem lehet megközelíteni. A lavina veszély miatt szinte minden út le van zárva, így az itt pihenő vagy dolgozó magyarok sehova nem tudnak menni. Beszorultunk Obertauernbe, se kisebbe nem mertek a vendégek, se az itt dolgozók, se senki. Az előjeljelzések szerint szerdán teljes útzár van, és szerdán délután 3-kor talán megnyitják az utat, de akkor is csak egy sávos konvojba lehet lemenni. Leobentól 30 kilométerre egy nagyon kicsi faluban nagyon nagy hó esik, most már 2 hete. Igazából megállt minden. Szinte a munka is. Több méteres hó veszi körül ezt a hotelt Eisenerz településen is. Több magyar is dolgozik a környéken. Ezeket a felvételeket Baranyai Tibor készítette a Híradónak. A hirtelen jött nagy mennyiségű hó miatt szinte teljesen megállt az élet a környéken. A ki- és bevezető utakat itt is lezárták. Már nem lehet se belátni, se kilátni az ablakon. Kaotikus a helyzet. Én voltam már sok helyen, mi alatt kint dolgoztok Ausztriában, de el kell mondanom, hogy ilyet még nem láttam. 100-150 cm, helyenként 200 cm hó esett, ez pedig hatalmas nagy lavina veszéllyel jár. A hétvégén helyenként 5-ös, azaz a legmagasabb fokú lavina veszély volt érvényben. A Híradónak nyilatkozott egy Ausztriában dolgozó síoktató. Stanitz Balázs azt mondta, már több mint egy hete folyamatos a havazás, így a lavina veszély okozza a legnagyobb gondot. A lavina ugyanis egy pillanat alatt lezúdulhat, és maga alá temetheti az embereket és a járműveket, ezért különösen fontos betartani a figyelmeztetéseket. Aki a pályán kívülre téved, ott bizony már különösen kritikus és veszélyes lehet a helyzet, elsősorban a fahatár feletti részeken, ahol akár spontán is, tehát saját magától megindulhat a lavina, és ezzel veszélybe sodorhatja az ott síelőt. Az előrejelzések szerint a következő napokban is nagy mennyiségű havazásra lehet számítani az Alpokban. Kapcsolunk vissza Obertauernbe, ott van továbbra is Noll Katalin. Szóval azt mondják ott helyben dolgozó magyarok, hogy régóta vannak ott, de még ekkora havazást sosem láttak. Hogyan viselik ezt az emberek? Egyáltalán mindenki részt tud venni a takarításban?
Az emberek igyekeznek összefogni és részt venni a hóeltakarítási munkálatokban. Nekünk is sikerült beszélni itt élő magyarokkal. Ők azt mondták, hogy tulajdonképpen a nagy mennyiségű hó megszokott számukra, hiszen egy síparadicsomban vagyunk. Másrészről viszont a havazás időtartama az, ami extrémnek számít, hiszen másfél hete folyamatosan szakad a hó, és a további hétre, a további napokra is nagymértékű havazást jeleztek a meteorológusok. Itt a településen is 2 méter a hófal magassága, fönt a hegyen pedig a 2,5 métert is megközelíti. Tulajdonképpen a mentőegységek, a mentők munkáját is nagymértékben megnehezíti a havazás, és a szakemberek elsősorban erre szeretnék felhívni az emberek figyelmét. Tartsák be a figyelmeztető előrejelzéseket, ne menjenek elzárt útszakaszokra, hiszen a lavina veszély és a nagy mennyiségű szakadó hó miatt, hóesés miatt a mentőegységek is csak nagyon nehezen, vagy egyáltalán nem, tehát nagyon nehezen tudnak részt venni a bentrekedt embereknek a kimentésében. No, Katalin, köszönjük szépen. És közben Magyarországra is megérkezett a havazás. A nyugati ország részben már több centiméternyi friss hó esett, a közlekedés is lelassult. A következő órákban vonul majd kelet felé a csapadékzóna. De akkor lássuk élőben is, hogy mi a helyzet. Kezdjük először Zalaegerszeggel, ott van Kósi Zsolt, szervusz, ott mennyi hó esett? Még túl sok, azért nem látszik mögötted. Szervusz, jó napot kívánok! Így van, volt egy egyórás intenzív havazás itt a Zalai megyeszékhelyen, amelynek nyomait most már csak a háztetők és a zöld felület őrzi, nagyjából 1-2 centi magasságban. Itt Zalában egyébként nem készültünk hóra, ugyanis ilyen előrejelzés nem volt. Ónos esőre figyelmeztetnek a hatóságok most, elsőfokú figyelmeztetés van érvényben. Ez nem érkezett meg, és szerintem ennek azért a közlekedők is jobban örülnek, mert hogy 1-2 útszakaszon itt Zalában is vannak olyan helyek, ahol csúszósak az utak, tehát nagyon óvatosan kell közlekedni. Havazás most itt, hogyha jól értesültünk, és hogyha lehet hinni az időjósoknak, ez a hómennyiség, ami most itt leesett, ez hamarosan el fog olvadni, ugyanis +2, +3 fokot mondanak. Délelőtt még azt mondtam, hogy itt még hóembert is lehetne építeni, nos el kell keserítsem azokat, akik ezt tervezték a délutánra, ezt már valószínűleg nem tehetik meg. Ettől függetlenül a veszélyt komolyan kell venni, tehát az elsőfokú figyelmeztetést, ugyanis a tegnap esti órákban is volt már itt ónos eső, csúszós utak lehetnek, úgyhogy aki autóba száll, mindenképpen gondoljon arra, hogy teli tankkal induljon neki, és vigyen magával olyan eszközöket, amivel esetleg az autót is le tudja tisztítani. Kósi Zsoltnak Zalaegerszegről köszönjük, és akkor mutatunk egy másik helyszínt, Dobogókő, ahol bizony jóval téliesebbek a képek, hogy ott már ugyanis régóta esik. Bakos Norbert jelentkezik, szervusz, mekkora most ott a hó? Szép napot kívánok! Hát egyre nagyobb a hó, és egyre kritikusabb a helyzet, most ezt bátran mondhatom, mert mi Esztergomból jöttünk fölfele, és itt a hegyvidéki utak teljesen havasak. Ugyan találkoztunk a közútkezelő munkatársaival, de egyelőre azért nem tudnak nagyon hatékonyan dolgozni, mert amint ugye lemennek a hosszú útszakasz, amire visszaérnek, ennél az intenzív havazásnál ismételten ellepi a hó az utakat. Tehát aki teheti, ezt már korábban említettem, tényleg ne közlekedjen erre, és a lenti kerülő utakat válassza, a 10-es vagy a 11-es számú főutat, amelyet elsősorban azokat is fogják majd takarítani, úgyhogy itt a Visegrádi hegységbe, itt a Pilisbe, ha lehetséges, akkor a főváros és Esztergom, vagy Esztergom és a főváros irányába az alacsonyabban fekvő utakat válasszák. Egyelőre nem történt baleset, nincs információnk arról, hogy baleset legyen, lett volna, de ahogy jöttünk fölfele, azért már tapasztaltuk, hogy a nagyobb autók, teherautók már igen csak nehezen tudtak itt a hegy tetőn átjutni, tehát még egyszer hangsúlyoznám, hogy itt a hegyekben az útviszonyok már igen kritikusak, és az előrejelzés szerint délután is marad a havazás. Bakos Norbertnek is köszönjük szépen. A közútkezelő munkatársai készenlétben állnak, ahol kritikus helyzet alakul ki, ott folyamatosan sózzák az utakat, de még így is lehetnek veszélyes szakaszok. A szakemberek azt kérik, hogy aki csak teheti, ne üljön ma autóba. Aki mégis elindul, az tankolja tele az autóját és vezessen óvatosan.
munkagépeink a szükséges helyeken a preventív, megelőző sószórási munkákat is természetesen elvégzik, illetve ahogy a havazás elkezdődik, akkor a hajtakarítási munkákat is természetesen folyamatosan 12 órás váltott műszakokban végzik szakembereink, illetve munkagépeink. Fontos ugyanakkor megemlíteni azt, hogy egy-egy munkagépünkre kb. 40-50 kilométernyi útszakasz jut, ennyi útszakasznak a megtakarítása kb. 2-5 órát vesz igénybe, és folyamatos csapadék utánpótlás esetén újabb és újabb beavatkozásokra van szükség, ezért is kérjük folyamatosan a közlekedőktől azt, hogy mielőtt útnak indulnak, mindenképpen tájékozódjanak az aktuális út- és látási viszonyokról. Lássuk akkor az országos helyzetet és térképet, már is itt van Brockhauser Barbara, szervusz, hol tart most a hófelhő? Szia, és köszöntöm a kedves nézőket is. A reggeli időszakban érkezett meg nyugat, észak-nyugat felől a front csapadékzónája, melyet láthatunk is itt nem sokára a térképen, és ez a csapadékzóna fokozatosan mozog keleti irányba. A legutolsó képen a jelenlegi helyzetet figyelhetjük meg, tehát látható, hogy jelenleg a Dunántúl térségén, valamint az ország középső területének északi felében van havazás, viszont ez a csapadékzóna fokozatosan majd vonul tovább a keleti irányba, így a keleti ország részben is bizony számítanunk kell a mai nap folyamán hóesésre. Az előrejelzések azt mutatják, hogy a legtöbb hóesés az ország északi területein valószínű, leginkább Komárom, Esztergom, Nógrád és Pest megye északi területein, itt akár holnap reggelig 15-20 cm-nyi friss hó is lehullhat. A legkevesebb havazásra pedig az ország déli területein számíthatunk, itt hólepel és 5 cm között lehet a lehulló hó vastagsága. A következő napokban is számíthatunk még havazásra, a holnapi napon 3-5 cm-nyi még lehullhat, leginkább a területeken, viszont a rákövetkező napokban már jelentős mennyiség nem valószínű. Barbara, egyelőre köszönjük szépen, és akkor várunk vissza a további részletekkel a híradó után. Ma temetik Seregé István nyugalmazott egri érseket, a Magyar Katolikus Püspöki Konferencia volt elnökét az egri főszékes egyházban. A gyászmisén részt vett Orbán Viktor miniszterelnök, Semjén Zsolt miniszterelnök helyettes, valamint a kormány több tagja is. A misét Erdő Péter bíboros, prímás, esztergom budapesti érsek celebrálta. Ezután helyezik el Seregé István földi maradványait a főpásztorok temetkezési helyén a Bazilika templomában. A volt egri érsek december 31-én hunyt el, 87 éves korában. 4%-kal nőtt az ipari termelés novemberben, közölte a Központi Statisztikai Hivatal. A kormány szerint a járműipar, a számítógépgyártás, az élelmiszeripar és a gyógyszergyártás pörgette a leginkább a számokat. Pomázi Gyula helyettes államtitkár az M1-en azt mondta, a magyar ipar régiós szinten is jól teljesít. Ez a 3,7%-os növekedési érték nagyjából másfélszerese az európai átlagnak. Hogyha 2014-től nézzük ezeket a számokat, akkor pedig azt tapasztaljuk, hogy a 24% fölötti növekedési értékkel az európai átlaghoz képest nagyjából kétszeres az a fajta növekedési tendencia, amit a hazai ipar és a ráépülő szolgáltatás együttesen képes mutatni. Ezek a tényezők elég jól vetítik előre azt, hogy mi várható a következő időszakban. Együttműködünk bárkivel, nem csak Gyurcsány Ferenccel, az ördög öreg anyjával is. Erről beszélt a Jobbik frakcióvezetője Gyöngyösi Márton egy interjúban. A párt volt alelnöke Volner János szerint ugyanakkor ez egy halálos ölelés lesz a Jobbik számára. És a szakértők is arról beszélnek, hogy a Jobbik vesztét okozhatja, ha összefog a balliberális pártokkal, köztük Gyurcsány Ferencékkel. Mi értékrendi alapon célokat határozunk meg, és ezek elérése érdekében együttműködünk bárkivel. Nem csak Gyurcsány Ferenccel, az ördög öreg anyjával is, ha szükséges. Ezt mondta a Jobbik frakcióvezetője az azonnali.hu-nak adott interjújában. Gyöngyösi Márton azután reagált így, hogy megkérdezték tőle, milyen érzés volt Gyurcsány Ferenccel és pártjával közösen tüntetni. Így lobogtak egymás mellett a decemberi tiltakozásokon a DK és a Jobbik zászlói. A párt nem csak hogy együtt vonult utcára a 2010 előtt kormányzó balliberális pártokkal, de a közmédia épületében is egymást segítették a két párt politikusai. A Jobbik és a baloldal együttműködése már a választások előtt is felmerült. Igaz, akkor még úgy tűnt, hogy Gyurcsány Ferenc is szükséges rosszként tekint az elképzelésre. Lehet, hogy azt kérik, hogy báránybőrbe bújt farkassal állapodjunk meg, már pedig ez egy igazi nagy tragédia lenne. Én Orbán János képviselő, fogadom, hogy az ellenállás céljaihoz.
Néhány napja viszont az országház lépcsőjére együtt állt ki Jakab Péter, a Jobbik szóvívője, a DK elnökével, mialatt több ellenzéki politikus közösen tett esküt. Gyurcsány Ferenc itt már arról beszélt, hogy félre kell tenni a pártok közötti vitákat. A közös a végső cél, akkor azoknak is közös lesz az útjuk, akik korábban, meg talán ma is, egy sorügyben vitatkoznak. A Jobbik betagozódott a baloldali pártok sorába. A Jobbik volt alelnöke az M1-en arról beszélt, hogy a pártvezetés elárulta a saját szavazóit. Volner János szerint miközben a balliberális kormányokkal szembeni ellenállás jelentette a Jobbik gyökereit, most arra bármit képesek megtenni azért, hogy velük egy táborba tömörülve próbáljanak hatalomra kerülni. Miután elvesztette a saját törzsszavazóit, ráfordult az MSZP és a DK szavazóira, és a baloldal megrodjant pártjaitól tudott átmenetileg elvenni szavazókat, de most ebben a helyzetben, amikor kiderült az, hogy Gyurcsány Ferenccel vagy akár magával az ördög öreganyjával is hajlandóak összefogni, meggyőződésem az, hogy ez egy halálos ölelés lesz a Jobbik számára. Ez már nem az első eset arra, hogy a Jobbiknak a jelenlegi vezetése próbál valamelyest kokettálni a balliberális oldallal, ugyanakkor azt látjuk a kutatásokból, hogy ennek hatására a Jobbik támogatottsága az összeomlik. A Kossuth Rádióban nyilatkozó politológus Deák Dániel is azt hangsúlyozta, hogy a Jobbik veszélyt okozhatja, ha összefog Gyurcsány Ferenc pártjával, és lenne egy közös lista. Érdeklődés hiányában elmaradhat a sztrájk, ezzel a címmel közölt cikket a Magyar Idők. A lap úgy fogalmaz, a szakszervezetek már önmagukkal sem értenek egyet, a dolgozók körében pedig nincs olyan mértékű elégedetlenség, amely megadná az alapját egy országos méretű munkabeszüntetésnek. Néhány szakszervezet arra készült, hogy ma átadja követeléseit a kormánynak, de a levél tartalmáról tegnap este még nem volt egyetértés. Ilyen esetben 5 napon belül kell válaszolni. 5 napot adnak a kormánynak a szakszervezetek arra, hogy tárgyalóbizottságot állítsanak fel. Ezt hangoztatta az ATV hétfői műsorában a szakszervezetek együttműködési fórumának elnöke és a pedagógusok szakszervezetének elnöke. A két vezető azt ígérte, kedden átadják a követeléseiket a miniszterelnöknek. A végleges szövegről és a küldöttségről azonban hétfő este, vagyis néhány órával a tervezett átadás előtt sem volt egyetértés. 9 órakor lesz egy megbeszélésünk, egyeztetésünk, és akkor fog eldőlni, hogy ki viszi, de még én eljöttem az e-mail mellől 5 óra körül, úgyhogy én még azt a levelet sem láttam, ami holnap valószínűleg elmegy, de magát a levelet is meg kell még beszélni. Még az sincs. Még az sem biztos, hogy pontosan ez a változatai vannak. Változatai vannak. Már, és igazán a 4 követelés, amely ismert a sajt előtt, az fogja a pillérét képezni. A szakszervezetek képviselői az elmúlt hetek ellenzéki demonstrációin hirdettek sztrájkot. Legyen sztrájk! Legyen sztrájk! A Magyar Szakszervezeti Szövetség elnöke a legutóbbi tüntetésen be is jelentette a munkabeszüntetést január 19-ére, vagyis szombatra. Majd azzal fenyegetett, hogyha nem teljesülnek a követeléseik, megbénítják az országot. Munkahelyek fognak leállni! Munkahelyek fognak leállni, utakat, hidakat fogunk lezárni, megbénul az ország, és ezért minden felelősség a munkásokat eláruló kormányt, és személy szerint a miniszterelnököt terheli. A tüntetők közül pedig valaki egy molinóra azt a szót is megpróbálta felírni, hogy sztrájk, sikertelenül. Fehér vászonra fúj valaki, írás, amit még nem látok, de mindjárt megtudom, hogy micsoda. Nagyjából a sztrájk meghirdetése körül, vagyis jóval a rendezvény vége előtt azonban egyre többen hagyták ott a helyszínt. Az Index többször is azt írta, hogy a tüntetők létszáma folyamatosan csökken. Érdeklődés hiányában elmaradhat a sztrájk. Ezzel a címmel írt cikket kedden a Magyar Idők. A lap úgy fogalmaz, a szakszervezetek már önmagukkal sem értenek egyet. A dolgozók körében pedig nincs olyan mértékű elégedetlenség, amely megadná az alapját egy országos méretű, több százezer munkavállalót érintő munkabeszüntetésnek. Kordás László, a Magyar Szakszervezeti Szövetség elnöke a portálnak korábbi bejelentésével ellentétben már úgy szabadkozott, hogy január 19-ére nem is hirdettek sztrájkot, az akció inkább csak demonstráció lesz. Én elég nevetséges dolog szombatra sztrájkot hirdetni. Nincs sztrájk hangulat az országban, nem jön össze a kritikus tömeg. Erről már Kiszeli Zoltán politológus beszélt az M1-en. A szakértő úgy fogalmazott, először a szakszervezeti lufi fog kipukkadni. Az elmúlt
hetek demonstrációi ugyanis azt mutatják, hogy az emberek nem állnak a szakszervezeti követelések mögé. A téma itt van nagyjából 2-3 hónapja a túlóra törvénynek az újraszabályozása, ami az uniós előírásokhoz illeszkedik, nem is az uniós maximum keretet meríti ki, hanem annál beljebb marad. De ehhez képest a szakszervezetek, amikor december elején tüntetést szerveztek, nem tudtak több tízezer embert az utcára vinni, nem akkora az elégedetlenség, és ha megnézzük, a politikai tüntetések sem tudtak olyan tömeget elérni, mint a legnagyobb eddigi tüntetések 2010 óta. Hozzátette, ennek az az oka, hogy a kormány 2013-ra kivergődött az adósság csapdából, amibe a Gyurcsány és Bajnai kormányok juttatták az országot. Az eredményeket pedig már nem csak a közép, de az alsóbb rétegek is érzik. A mostani európai parlamenti kampány egy külső helyszínére fogunk majd rálátni, ezt mondta a média néző elemzője azzal kapcsolatban, hogy magyar ellenzéki pártok Brüsszelben tartanak ma kormányellenes tüntetést. A délutáni demonstrációra meghívták azt a zöldpárti Judit Sargentinit is, aki korábban jelentésében elmarasztalta hazánkat. Elemzők szerint továbbra is nyomást akarnak gyakorolni a bevándorláspárti erők Magyarországra. Délután Brüsszelben tart közös kormányellenes tüntetés több ellenzéki párt. Ezen felszólalnak többek között az MSZP, a DK, a Párbeszéd, a Momentum és az LMP politikusai is. Beszédet mond az a Judit Sargentini is, aki azt javasolta, hogy indítsák el hazánkkal szemben a végső esetben szavazat megvonással is járó hetes cikkely szerinti uniós eljárást. Magyarországon bezárják a menekülteket, támadásoknak teszik ki őket. Magyarország elhagyta a demokrácia útját, de a hetes cikkely szerinti eljárással vissza lehet kényszeríteni oda. Így vélekedett korábban hazánkról Judit Sargentini. A zöldpárti EP képviselő egyébként saját Twitter oldalán maga vallott arról, hogy rendkívül jó viszonyt ápol Soros György nyílt társadalom alapítványával, amellyel 10 éve működik együtt eredményesen. A mostani európai parlamenti kampánynak egy külső helyszínére fogunk majd rálátni. Európában a nemzetállamokat előtérbe helyező és a bevándorlást elutasító politikai pártok erősödnek. A baloldali és liberális erők azonban próbálnak ez ellen fellépni. Erről beszélt a média néző elemzője a Kossuth Rádióban. Rotyis Bálint azt mondta, ebben a konfliktusban a magyar ellenzék szövetségesekre talált, akiket meg fog szólítani a következő hónapokban. Ezek a külső szövetségesek közül az egyik kiemelkedő név, ez a Judit Sargentini, a zöldek egyik vezetője. Ugye ő már eddig is többször bizonyította, hogy ha arról van szó, hogy Magyarországot kritizálni kell, vagy támadni kell, akkor ő ennek szívesen lesz a zászlóhordozója. Dajcs Tamás, a Fidesz európai parlamenti képviselője hétfői Facebook bejegyzésében azt írta, a Gyurcsány, Jobbik, Szél, Hatházi, MSZP, LMP, Momentum, Párbeszéd és a többi összeborulással végre megvalósul Soros György régóta dédelgetett álma. Közös a bevándorláspárti tábor, közös a bevándorláspárti zászló, közös a bevándorláspárti lista. Azt is felvetette, legyen Sargentini a listavezető, és a közös jelmondat pedig, hajrá Soros terv, hajrá ellenzék. Kiszeli Zoltán politológus az M1-en arról beszélt, hogy folytatódik a brüsszeli nyomásgyakorlás Magyarországgal szemben. Azt látjuk, ez is azt mutatja, hogy a májusi európai választás valójában, akárki akármit mond, a bevándorlásról fog szólni, hiszen Brüsszelben azért gyakorolnak nyomást Magyarországra, hogy adja föl ezt a politikát, álljon be a sorba, amit Brüsszelben szeretnének, és nyissa ki a határokat. Az elemző hozzátette, a magyar emberek többsége elutasítja a bevándorlást. A mai brüsszeli tüntetés újabb bizonyíték arra, hogy az ellenzéki akciók valójában Soros György Európa Parlamenti választási kampányának a részei, ahol bevetik a milliárdos embereit is. Erről beszélt a Fidesz kommunikációs igazgatója. Hidvégi Balázs úgy fogalmazott, azért támadják Magyarországot, mert a magyarok nemet mondtak a bevándorlásra, és így a Soros terv útjában állnak. Soros gyakorlatilag bábként mozgatja a bevándorláspárti magyar ellenzéket, ezért szerveznek tüntetéseket ott, ezért szerveznek agresszív tüntetéseket itt Budapesten is. Nagy a tét, hiszen a májusi EP választásokon a magyarok és az európaiak véleményt mondhatnak a migráció kérdéséről. Itt teljesen világos, hogy a közös ellenzéki bevándorláspárti lista az egy Soros lista lesz valójában. Ezzel szemben a Fidesz-KDNP listája pedig olyan jelölteket tartalmaz, akik számára Magyarország az első, és akik nemet mondanak a bevándorlásra.
Brutálisan megverték Németországban a bevándorlás ellenes AfD parlamenti képviselőjét. A 66 éves Frank Magnitzra a párt brémai tartományi vezetőjére botokkal felfegyverkezve hárman támadtak rá, többször is fejbeverték, és a földön is rugdosták. Életveszélyes állapotban vitték kórházba. Pártja elítélte a támadást, szerintük gyilkossági kísérlet történt, valószínűleg politikai okokból. A támadás mindössze 4 nappal azután történt, hogy robbanás történt a legnagyobb német ellenzéki párt az AfD egyik irodájánál Szászországban. Bár személyi sérülés nem történt, megrongálódott az irodahelyiség, a szomszédos épület és 2 autó is. A rendőrség politikai bűncselekmény gyanújával indított eljárást, 3 embert őrizetbe vettek. Jogerősen 6 év börtönre ítélte a bíróság az egyik nagy csomagolóipari cégcsoport vezérigazgatóját, aki társaival együtt 2005 és 2010 között 770 millió forintot csalt el uniós pályázatokon. Új gépek vásárlására kértek támogatást, a kapott pénzt azonban másra fordították. A csalókat az Európai Csalás Elleni Hivatal, az OLAF vizsgálata buktatta le. A csomagolóanyagokat gyártó cégcsoport, amely egy skandináv bútoráruház, valamint egy amerikai gyorsétterem hálózat megrendelésére is készít papír bevásárlótáskákat és szendvicses zacskókat, 2005 és 2010 között 4 alkalommal pályázott új gépek beszerzésének támogatására. A részvénytársaság vezetői egy Pest megyei és egy Hajdú-Bihar megyei telephelyet jelöltek meg a fejlesztések helyszíneként. A pályázathoz valótlan tartalmú árajánlatokat, megrendeléseket, szerződéseket és jegyzőkönyveket nyújtottak be, az elnyert pénzt pedig másra költötték. A pályázati pénzek felhasználását végző ellenőröket megtévesztették. A régi gépeket egyszerűen átfestették, hogy újnak tűnjenek. Összesen 770 millió forint vagyoni hátrányt okoztak. Ebből 630 millió forinttal az uniós, 140 millió forinttal pedig a magyar költségvetést károsították meg. Az Európai Csalás Elleni Hivatal 2011. szeptemberében kezdte el vizsgálni a cégcsoport pályázatait. Megállapításaikat elküldték a legfőbb ügyészségnek is. Az ügyben 5 ember ellen indult büntető eljárás. A tavaly februárban megszületett első fokú ítéletet a fővárosi ítélőtábla nemrég jelentősen súlyosította. Az ügyészség fellebbezése alapján a másodfokú bíróság az első fokon elítélt vádlottak büntetését jelentősen súlyosította. Többek között az elsőrendű vádlott büntetését 6 év szabadságvesztésre emelte fel, és őt 5 millió forint pénzbüntetésre is ítélte. Emellett az első fokon felmentett vádlottakat is bűnösnek mondta ki. Az OLAF 2012 óta összesen 38 feljelentést tett európai uniós pályázatokkal kapcsolatban. Az ügyészség minden esetben elrendelte a nyomozást. 3 ügyben már jogerős, bűnösség megállapításával járó ítélet született, a többiben jelenleg is folyik a büntető eljárás. Az OLAF által kezdeményezett ügyekben a magyar ügyészség eredményessége 52,4%, ami jelentősen meghaladja az uniós átlagot. Yeah.